Szép jó napot mindenkinek! Bő egy éve eltelt azóta, hogy legutoljára horgászfilmem jelent meg itt a Haldorádó csatornáján, de ez nem azt jelenti, hogy ez időszak alatt nem horgáztam. A 2025-ös év az egyik legeredményesebb horgászévem az elmúlt időszakból. Hát eleve, hogyha azzal kezdem, hogy tél végén megfogtam egyéni süllő rekordomat, majd idén nyáron sikerült megfognom egyéni harcsa rekordomat is. Azt hiszem, ez mindent elárul. Ez a film ennek a harcsának a történetéről fog szólni. Először is felmotorozom egészen Tiszatelekig, onnan fog kezdődni a mai horgászat. Nagyjából 25 éve horgászom a Tiszának ezen a szakaszán, és egész pontosan ez volt az a terület, itt mögöttem ez a Tiszatelki egyenes, ahol szerintem legelőször horgáztam halcsára, kuttyogatós módszerrel. A nyári horgászatok szerintem 80%-a nekem az a harcsák kergetéséről szól. Ez két módszerben testesül meg, az egyik az a pardobott harcsahorgászat, illetve a kuttyogatás, a vertikális módszer. Maga a kuttyogatás egyébként egy olyan módszer, amihez szerintem a lehető legkevesebb eszközigény szükséges. Először is kell maga a hangszer. Nekem ez a 4 van. Arra azért emlékszem, hogy akikkel horgáztam annak idején, például a Viktor, Gégény Viktor, neki egy gyönyörű, szépen összerakott kis bestokizott készlete volt különböző fajta hangszerekből, kuttyogatófákból. Én azért szépen lassan gyűjtögettem, míg eljutottam ahhoz a példányhoz, ami szerintem nekem a legjobban szól, legjobban tudom megszólaltatni. Ha megnézzük ezeket a fákat, akkor mindegyiknek eltérő a fej kiképzése. Domború, homorú, domború, egész pici, illetve egy picit oválisabb, de szintén domború. Ez zömében eltérő hangokat ad. Az első az ez a fa volt, amivel már tudtam úgy kuttyogatni, ami meg is szólalt. Viszont a gyakorlási fázisban elég sokszor előfordult az, hogy odaütöttem a csónak oldalához. Ennek az lett az eredménye, hogy a fa, maga a fejrésze az letört. Hát én ezt úgy olvasoltam, hogy picit megfúrtam, és egy csavart raktam bele, de ennek ellenére ugyanúgy működik, és elvileg megszólal. Működik. A következő volt ez a fa. Hát ez egy szerintem zsákutca volt, mert nagyon pici a feje, és egészen olyan kis nyűzöge hangot ad. Vékony a kiképzése. Úgy megtetszett, de nem igazán kedveltem meg soha. Megszólal ez is, de ezzel biztos, hogy nem fogtam halat. Tehát amikor ezzel ütöttem, halat nem fogtam. Majd ellátogattam a Dunára, Pintér Zolival horgáztunk ott
kuttyogató módszerrel, és vittem ezt a fát, és érdekes módon ott a Dunán olyan karcsúnak tűnt ennek a hangja, és mondta Zoli, hogy hát ez olyan kevés. Olyan, mint hogyha azon a vizen nem működött volna olyan szépen, vagy nem szólalt meg, vagy nem tudom, mi volt az oka. Na, onnan szereztem be, ő adta nekem ezt. Egy ilyen nagy kupak méretű, szerintem mennyi lehet ez a régi 50 forintos, vagy nem tudom mihez hasonlít ez a méretű fej. Ott ezzel horgáztunk és fogtunk szép harcsákat. Nem tudom, hogy meg tudom-e még szólaltatni, mert azért ennek eléggé erős kiképzése van. Hát, ez már nem áll a kezembe. Hát ennek ilyen igazán mély, öblös hangja van. Egy dolgot azonban sose szabad elfelejteni itt a harcsákkal kapcsolatban, ez az én tapasztalatom, és ezt mondtam is viccesen, hogy az biztos, hogy a harcsáknak nincsen énektanári végzettségű, tehát nem állott hangvilával a kuttyogatófa mellett is hallgatja, ez nem szólt szépen, ez nem érdekel, nem foglalkozom. Tehát volt olyan, amikor ezek a fröcsögő ilyen, hát inkább azt mondtam, hogy csobékolás vagy evező mozdulatok, ezzel is tudtunk harcsát fogni, és volt, amikor a leggyönyörűbben megszólaltatott, olyan zenget visszhangzott az egész, akkor sem sikerült kapást elérni. Tehát egy titka van szerintem ennek a módszernek az, hogy ütni kell, és gyakorolni, plusz olyan helyen kell próbálkozni, ahol a harcsa hajlandó ezt a csalit megkeresni, vagy utána indulni, illetve megenni. Végül eljutottam ehhez a bothoz. Ez egy ilyen szépen... Ja, ennek a neve egyébként az volt, hogy Géza bácsi. Hát ez ilyen hagyomány, hogy ezeket elnevezgetjük. És eljutottam eddig a fáig. A Tiszán Tokajban volt egy harcsafogó verseny a tavalyi év során, ahol is találkoztam a környék egyik híres, nagyon jó harcsahorgász párosával, a Májer Peti és Ludas Zoltán párossal, és Petinél ott volt szerintem egy 200 darab kuttyogatófa körülbelül. Zoli gyorsan odament, kiválogatott nekem egy ilyen kozolanyit, azt mondta, hogy irány a csónak, aztán nézzük meg. Megnézte, hogy szerintem melyik az, amelyik az én testalkatomhoz, vagy nem tudom, ehhez a környékhez jó lehet nekem. És egy 20-szal beültünk a csónakba, és elkezdtem vele ütni a vizet, és leszűkült a kör erre az egy darabra. Ez az egy maradt, amivel azt mondta, hogy hát szerintem ez a hangszer ez neked való, úgyhogy tavalyi év közepétől ezzel a fával ütögettem a vizet, és kelgettem a harcsákat. Ennek a neve az Sanyi, mivel Sanyi papó gyártja, tehát ez nevezzük Sándor bácsinak ez a fa. Tehát ezzel már eljutottam olyan szintre, hogy már tudok egy kicsit játszani, hogy magasabbat, mélyebbet, hosszabbat, nagyobb dübbenőset miért szeretnék adni, de ehhez egy dolog kellett, beleütni a vízbe azt a, hát szerintem minimum 1000-et, hogy eljusson az ember ahhoz, hogy ezeket meg tudja szólaltatni. A víz alatti, illetve a lassításokon milyen jól látszódik, hogy amikor eléri a vizet a kuttyogatófának a feje, nyit maga mögött egy sávot a vízbe, egy levegőcsíkot, ami mikor bezáródik, akkor adja az eszköz ezt a különleges hangot, amire reagál a harcsa. De hogy ne csak beszédről szóljon ez a horgászfilm, az első harcsámat idén a tilalom előtt, április közepetáján a Tisza felső szakaszán fogtam Dominik barátommal. A módszer ugyanez volt: kuttyogatás, erős felszerelés, illetve nadálycsali.
Az előző fárasztás eredménye. Ez a... Hát mennyi lehet ez? 1 méter 40 körül. Harcsa. Megpróbálom megmutatni. Borzasztóan be van zabálva. Ilyen hasa van. Ilyen. Zabálta magát. Íme. Visszaihari. Na, úszás, Sanyika. Akkor mindig majdnem visszaesek. Vele együtt. Na, úszá. A hal visszament. Így ideje beszélni picit a felszerelésről. Ehhez a módszerhez szükségünk van egy erős botra, hiszen az ellenfelünk a hazai vizek legnagyobb csúcsragadozója, és itt a 2 kilótól a 102 kilóig szinte bármivel összeakadhatunk a horgászatok során. Kell egy erős orsó, illetve erős zsinór. Igazából ennél a módszernél mindenben szerintem a lehető legerősebbet kell használni, hiszen pont az ellenfelek várható mérete miatt, ha szerencsénk van, akkor azért jó pecában lehet részünk. Én 2 botot használtam, az egyik az a Black Cat, az előző fárasztáson látszódott egy Black Cat bot, illetve ez a másik, ez pedig egy Mad Cat. Egyik a sárga színvilágú, ez pedig egy zöldes színvilágú bot. A zsinór rajta a Mad Catnek a harcsás fonott zsinórja, vastagsága az 0,5 mm átmérőjű. Ami viszont különlegesség, hogy ezeket méterenként megjelöltem. Tettem rá egy pici jelölést. Itt van egy kis jel, nevezzük ez a 0. Következő az itt van 1 méternél. És így tovább. Ott a következő, és a dobon van a többi. Általában úgy szoktam csinálni, hogy 5 méternél van 2 csík, 10 méternél van 3 csík. Ennek a harmadik nagy halnak a fárasztásánál lesz majd jelentősége. Ha megvan ez a felszerelés, akkor amire viszont még szükségünk van, az a megfelelő ólom, előke, illetve horog. Ólomban nem mondanék aranyszabályt, mert nagyon-nagyon nem mindegy, hogy az ember mondjuk a Balatonon horgászik kuttyogatva, ahol 3 méteres a vízmélység, vagy mondjuk itt alattunk, ahol jelen pillanatban 15 méter 80 centi a vízmélység, vagy a Felső-Tiszán, ahol mondjuk 3-4 méter, 5 méter a vízmélység, viszont olyan erős a sodrás, hogy a 400 g is kevés. Tehát azt mondom, hogy a vízmélységnek megfelelő ólom. 3 típust használok. Itt van a felszerelésem, itt a szerelékes dobozka, és itt vannak az olmok. Lássuk, jót fogtam-e meg. Na, ki. Aha. Ez az egyik. Ez a Mad Catnek egy, hát ilyen eperforma vagy csepp formájú inline csúszóolma. Egyik az 150 g, még a mellette lévő az 200 g-os. A felület kiképzéséről azt érdemes elmondani, hogy ilyen pici, mint a golflabdán lévő lyukak vannak rajta. Ennek az a jelentősége, hogy sokkal jobban veri vissza a szonárnak a jelét, mint ha egy sima egyenes felület lenne. Jó, ez megy vissza, akkor jöhet a másik dobozka. Ebbe is vannak olmok. Itt van a másik kedvencem. Ez is a Mad Catnek egy olma, de ezt utólag lehet a szerelékre felrakni. Ez is 150 és 100 g-os méretekben van. Ilyen körömletörő egyébként van itt egy vájat, a zsinort, főzsinort bele kell fektetni. Már is megmutatom, ez a legegyszerűbb, mint hogyha magyarázok. Tehát ott van a vájat, a főzsinort egyszerűen csak oda teszem, és bezárom ezt a kis pöcköt, és az ólom az csúszóként felkerül a főzsinorra. Előnye az, ha mondjuk erős a sodrás, akkor gyakran előfordult az, hogy elkezdtem a 150 g-mal, és kevésnek bizonyult, mert nagyon kifeküdt alólunk a cucc, tehát hogy túl messzire sodródtunk, és mögöttünk volt jóval a maga végszerelék. Akkor fogtam, felraktam felül a főzsinorra még egy 100 g-osat, elengedtem szépen, az lecsúszott az ólomig. Nem mondom, hogy a legideálisabb megoldás, de 150 g-ról egy mozdulattal a 100 g-ot felrakva 250 g-ra növeltem meg a végszerelékem tömegét. Oké. Még a harmadik ólom,
az a modern technikának köszönhetően fejlődött ki, vagy lett kifejlesztve. Ez az úgynevezett pelagic ólom, ami egy ilyen, hát fejjel lefele lévő gomba, így lenne gomba, de fejjel lefele kell használni, tehát alul van a tömegközéppontja, viszont ez a felület plusz ez a különleges bevonat, illetve ezek a kis golflabdaszerű lyukak, ezek még durvábban velik vissza a szonaraknak a jelét, még tökéletesebben látszódik a szonár képernyőjén, hol van a végszerelékünk. Ennek nem feltétlenül sekély víznél van jelentősége, hanem nagy mélységeknél, 10 méter feletti mélységnél, ahol eleve a szonárképernyő jóval több tartalom látható, illetve a mélyen leengedett szerelék nehezen beazonosítható, hogy pontosan hol is van. Az ilyen típusú ólomok ebben nagyban segítenek. És hogyha ezek a részek megvannak, akkor jönnek az előkék. Ebben nagyon nagy segítségemre voltak kollégáim, akik Kiskunhalason a boltban teljesítenek szolgálatot, akik a Dunát vallatják rendszeresen harcsára, illetve nagyon sok harcsás szereléket készítenek ők maguk, Haldorado Catfish Rig néven. És velük beszélgettem, hogy nekik mik a tapasztalataik, milyen előkék váltak be, és pont az egyik kollégám mondta azt, hogy a hosszabb előkék gyakorta jobb halat, vagy több kapást eredményeznek, vagy egyáltalán nagyon méretű halak is megfoghatóak vele, mint a hagyományos, ilyen nevezzük 60 centis átlagos előkehosszok. Korábban én is ezt a 60 centis előkehossz méretet használtam, majd az ő javaslatukra növeltem meg ennek a hosszát minimum 80 cm-re, de előfordult az is, hogy akár 1 méter feletti, vagy akár 1 méter 20, 1 méter 50 centis előkékkel is horgáztam. Ezek vannak itt most mellettem, pont az általuk készített előkék. Egyébként a legnagyobb harcsámat ezzel fogtam, de most nem az a harcsa következik, hanem az, amit szintén a Tiszának a felső szakaszán Bondár Dominik címbarámmal fogtunk. Megfogta ő is ugyanis idén az egyéni harcsa rekordját egy kapitális harcsa formájában. Nézzétek meg ennek a képeit! Az igen! Két óra nagyon feszélyes hárasztani.
Kati. Másfél méteres harcsa. Sok beszédnek sok az alja, gyorsan felcsolizok, hogy tudjak haladni a horgászattal, vagy legalábbis legyen esély halfogásra, mert addig a parton áznak a cuccok, addig nem sok reményt látok arra, hogy fogok halat. Érdekes ez a harcsa horgászat, nagyon sokszor szó esett arról, hogy szonár képernyőjén hogy látszódik, stb. Gondolom most többekben felmerül, hogy ja, hát úgy könnyű. Ilyeneknek rögtön azt mondanám, hogy próbáld ki. Milliószor tapasztaltuk azt, hogy hiába a legmodernebb technika, a legjobb felszerelés, akkor sem lehet kapásra ingerelni a harcsát. Úgy tud elmenni a nagy hala szerelék mellett, mint hogyha süketnéma lenne, és se a kutyugatót nem hallaná, meg még ráadásul vak is se a csalit nem látná, nem érzékelni. Tehát technikai eszközök azok hasznosak, de csak egy bizonyos mértékig nyújtanak segítséget, utána azért a horgásznak igencsak aktívan közre kell működnie, annak érdekében, hogy a halat sikerüljön megfogni. Jöhet az előke. Ez az a hossz, amiről beszéltem. Konkrétan ezzel az előkével fogtam meg a rekordhalamat. Felhúzok egy ilyen kötésvédőt, aminek nem csak az a szerep, hogy a kötést védi, hanem próbálok minden egyes fém dolgot elrejteni. Ugyanis azt tapasztaltam, azt láttam a szonár képernyőjén, hogy gyakorta a harcsa előszeretettel megnéz minden egyes fém tárgyat a szerelékünkön, illetve ha valamelyiket megérinti, akkor úgy el tud menekülni, mintha áramrázná meg. Állítólag ezek a metket, ilyen csepp alakú almok, meg ezek már antistatik bevonattal vannak ellátva, pont a különböző ilyen statikus feltöltődés ellen, bár nem tudom a víz alatt az hogy tudna működni, de elvileg ilyet tud. Maga a felülete az már nem annyira irritálja a halat, de a szonár képernyőjén még egyszer mondom, tökéletesen látszódott az, hogy harcsa odament, megérintette, és úgy menekült, hogy szerintem makóig meg nem állt. Azt a halat már az életben nem lehet többet kapásra bírni azon a napon, mert valamitől megijedt. És ezért vannak a szereléknek minden eleme ezekkel a kis gumikkal levédve, vagy borítva, hogy magához a fémhez ne érjen hozzá. Emlékszem arra, amikor régen horgáztunk, hát meg eleve a pontyhorgászat is arról szól, hogy horog szabadon, és mondjuk egy boili vagy egy pellet mellette horog mellett ficereg, illetve maga a horog az meg teljes mértékben szabadon van. Hát szerintem a harcsánál ez nem biztos, hogy előnyös. Nem véletlenül készítenek akár már a metketéknél is ilyen bevonatos horgokat, mikor már ilyen gumi bevonat van ráfűzve a horognak a szárára végig, és csak a hegyes az, ami szabadon van. Szerintem ez mind azért van, hogy a harcsa ne érzékelje, vagy ne zavarja annyira a fémnek a jelenléte. Mivel ezek krimpelt előke, erről meg később beszélek, ezért ide még felteszek egy ilyen kis ütközőt, aztán megy le a mélybe a halak közé a cucc. Itt jön az utolsó ilyen kötésvédő. Megpróbálom megmutatni. Itt a bevetésre váró szerelék. Én azt tapasztaltam, hogy a lehető legegyszerűbb, a leghatékonyabb. Korábban használtam mindenféle ilyen csörgőt, meg ilyeneket a szerelékbe beépítve. Nekem viszont nem sikerült vele halat fognom, úgyhogy maradtam az egyszerűnél. Ólom, előke, horog, illetve van itt még egy ólom, amit a Zoárd művek, az egyik kollégám készített, aminek az a szerepe, hogyha olyan
csalival csalizunk, amelyik lebeg, és most eljutottunk a csali kérdéshez is, akkor az előke ne legyen fentebb, mint a maga az ólom. Ha most gondoljuk bele, itt van az ólom, ami most jelen pillanatban 100-150 g. Ez szépen lesüllyed, és mellette a lebegő előke így feljön a főzsinórom mellett, függőlegesen, és fent lebegne a főzsinór mellett mondjuk egy kagylókupac. Ugyanis a Tiszának van egy olyan tulajdonsága, hogy a nyári időszakban nagyon sok kagylópusztulás történik rajta. Ez főleg a Tiszatóra jellemző, bár ma én is találtam ilyen vízfelszínen úszó kagylót, ami egyik kiváló csali lehetne. Viszont ez horog a tűzbe lebeg. Tehát így rádobjuk a vízet, nem véletlenül úszik a víz felszínen. Ilyenkor nem a zárt kagylóban történik a gázosodás, hanem maga a kagyló húsban. És ezért, ha ezzel felcsalizok, akkor az elők az itt úsznak fent a víz tetején, és ezért teszek ide egy olmot, hogy magát azt a pici előkét is lent tartsa, lent kényszerítse, vagy hogy ne maradjon el annyira a főólomtól maga az előke, hiszen az erősebb sodrás miatt ez megelőzné, és ez pedig kint lebegne valahol vízszintesen mellette. Ezért szerepel itt ez az extra ólom, aminek 20 g súlya, ha jól rémlik, jól emlékszem. Viszont ezt is szintén, hogy magával az ólommal a harcsa ne érintkezzen, ezért be van zsugorcsővel vonva. Alatta felette egy gumi ütköző van, vagy egy ilyen cérna ütköző van, hogy ez a csúszólom ne vászkáljon, aztán egyenlőre működik. Nyári időszakban nagyon nagy kincs a nadály. Nem mondom, hogy a legalkalmasabb vagy a legjobb csali, de biztos, hogy egy különleges harcsafalat. Ez pont Barta Gabi barátom adta, mert ő meg elmenj nyaralni, és mondta, hogy a hűtőjében ne romoljon meg, ezért felajánlja, én meg ezért nem nagy örömmel elfogadtam. Spotlockot kikapcsolom, aztán csorogjunk. Nullánál van az ólom. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ott a 3 vonal, 10 méter, plusz hogyha rajta van még mondjuk az a... Na, ha még rajta van az 1 méter 20 előke, akkor az kb. 11 méter 20 centi. Kuttyogatás az évek alatt szintén technikai sporttá vált. Emlékszem annak idején, mikor elkezdtem, akkor az annyiból állt, hogy ólom, leengedtük, lekoppant az ajzatra, másfél tekerést, kb. 1 méterrel feljebb jöttünk, aztán csorogtunk. Aztán jöttek a 2D szonarak, amit divatosan harradalnak hívnak, de attól még az mindig szonár, ami egy vízszintesen, látjuk a mélységet, látunk egy csíkot vízszintesen, egyik csík az ólom, a másik csík az a csalink, és hogyha egy újabb csík bejön a képre, az pedig maga a hal. Egyébként ott van azon a szonárképernyőn, hogyha ráfordulsz, felső piros az ólom, alatta lévő csali, ott pedig a hal. Ez volt nevezzük a második generációs kuttyogatás. Még ma a legújabb az élőképes szonaraknak a technikája, amikor már nem csak azt látjuk, hogy feljött egy csík, hanem azt is, hogy melyik irányból, milyen távolságra, milyen mélységben van hajszál pontosan az a hal, valamint a várható méretet is. Körülbelül meg lehet tippelni azt, hogy ez most egy 80 centis harcsa, vagy egy 2 méter közeli. Itt van alattunk egy közbe. És fülebotját nem mozdítja, érdeklődés hiányába tovább úszott. Pedig zenélek rendületlenül. Az időjárás nem nagyon kedvez a mai csorgós, kuttyogatós horgászatnak, ugyanis
elég erős alszél van, ami hagyján, hogy hullámot gerjeszt, de egyszerűen nem tudunk lefele csorogni a csónakkal, mert az alszél folyamatosan megtart minket, vagy mint a jelen pillanatban látszik, talán felfele sodródunk. Úgyhogy hát ilyen is van, nem mindig fenékig tejfel. Ránézésre gyönyörű az időjárás, de mégis ez az alszél, ez megkeseríti ezt a fajta pecát. Többször említettem már a szonarakat, mint a horgászat egyik fontos segédeszközét, ez így is van. Viszont ez a téma ez jóval többet ér annál, mint hogy most 3 percben azt mondjam, hogy igen, ezek használjuk és ezek mennyire jók. Így az a célom, hogy szeretnék erről egy külön filmet készíteni, amiben bemutatnám a saját tapasztalataim alapján azt, hogy melyik márkának, melyik modellje, miért vált be nekem, és miért használom. Meglátjuk, hogy sikerül ezt idén-nyáron összehozni, ha nem, akkor jövőre mindenképpen. Most viszont elérkezett annak az ideje, hogy megmutassam azt a rekordhalat, amit az idei évben sikerült megfognom, és felállítva ezzel a új egyéni harcsa rekordomat. A videóhoz hozzátartozik az, hogy ugyanilyen verőfényes napsütés volt, annyi, hogy kb. 35-37 fok lehetett a hőmérséklet, és előtte a telefont azt kintfelejtettem itt a pulton. Majd amikor megakasztottam ezt a halat, azonnal tudtam, pontosan az imént említett szonárképernyő alapján, hogy ez egy nagyon jó hal, de ha nem is tudtam volna ezt, abból is feltűnhetett volna, hogy amikor bevágtam, akkor a bospicc 1 mm-t nem mozdult el a vízből, gyakorlatilag a bevágáskor benne maradt a vízbe a spicc. Így azonnal szóltam a feleségemnek, hogy ezt vegye fel, mert ez egy nagyon jó hal, és biztos, hogy a rekordom lesz. Elkövettem azt a hibát, hogy nem nagyon instruáltam, hogy mit csináljon, hogyan vegye fel ezt a halat. Úgyhogy nem gondoltam, hogy képes egy iPhone 16 Pro arra, hogy homályos felvételt készítsen, de ez a következő 4 perc, amit a fárasztásnak a lényegi része volt, onnan, hogy megakasztottam és szóltam neki, hogy vegye fel, gyakorlatilag kezébe adtam a telefont. Onnantól kezdve még a hal első alkalommal felbukkant. Az volt a szerencsém, hogy akkor mondtam neki, hogy állítsa meg, jöjjön közelebb és úgy vegye tovább. Ez a felvétel egy csöpikét homályos lett, de azt hiszem, hogy a hal méretéből, meg a fogás élményéből egy cseppet sem von ez le. Úgyhogy következzenek a rekordharcsámnak a képei. Beszéljük, csak 20 keredőny. Ez nagyon nagy harcsa. Ez nagyon nagy harcsa. De forró. Azt mondanám, hogy 2 méter. Azt a... Tudok arrébb lépni. Csak el ne veszítsem az egyensúlyom, mert kicsit körbe raktam magam mindenféle lommal. – 10 méter. Ott a 10 méteres jelölés. 9. Itt a 8. 7. Ott a 6 méter a vízen. Ott az 5 méter. Kétség. 4.
3, 2, 1. Itt a harcsa. Ott van 2 méter. Azt hittem, kiveri a botot a kezemből, olyan erővel jött. Olyan kapása volt, megijedtem. A kis zsinórtengerek. Ja. Vízisi. Valahol van egy kesztyű. Nem akarom lenne. Itt az egyéni rekordom ránézésre. Kézzel próbálom meg. Kicsit már rebeg a kezem. Ez az. Ezt összegyakadt. Egy darab. Egy ágú horog. Mondjuk ez bátor volt, hogy kivettem a horgot. Megmondom, hogy legurul a zsinór. Mennyi? 45. Meg 150. 195 centi. 5 centit tévedtem, azt mondtam 2 méter. Csak van egy kis iszap. Azt a... 195 centi. Új egyéni harcsa rekordom. Megmérni nem tudjuk. Mit tippelsz, hány kiló? Sok? Nagyon sok. Hát azt mondom, hogy szerintem, hogy 50 kiló biztos, hogy van. Jól összekent. Meg itt van rengeteg iszap. De, és csak... Lenyomott a hal. Na, akkor ahonnan jöttél, oda menjél vissza. Az komoly, szép. Na, hogy tetszett a harcsa? Mit szóltok, milyen szép halat sikerült fogni a Balsai robbantott híd felett? Most páran biztos, hogy szívük kapnak, hogy miért mondja ezt a helyet? Egyrészt azért, mert a háttérben kompletten látszódott, tehát aki ismeri ezt a területet, az azonnal leveszi, hogy hol volt. Másrészt utólag én ezt már visszahallottam, hogy többen látták a fárasztást, és mondták, hogy a zöld szőnyeges csónakos, amelyikben zöld szőnyeg volt, meg hát műanyag test. Igen, ez volt, az csak a szőnyeg az olyan koszos lett, hogy utána azt mosni kellett, aztán most éppen szárad oda-haza kiterítve. Viszont, hogyha a Szenzációhajhász címet szerettem volna adni ennek a filmnek, akkor az lett volna a címe, hogy 110 kg harcsa. Tuti biztos, hogy sokan rákattintanak, és arra gondolnak, hogy 110 kg-os harcsát láthatnak a filmben, viszont hogyha összeadom körülbelül ennek a 3 harcsának a méretét, enyém lehetett mondjuk durván 25 kg, a Dominiké mondjuk legyen 35 kg,
akkor annál járunk 60 kilónál, és az biztos, hogy a nagy harcsám az több volt, mint 50 kiló. Szerintem ez így garantáltan a 110 kiló az nem lő mellé. Viszont nem az volt a cél, hogy ilyen clickbait csalit készítsek, hanem szimplán az, hogy megmutassam ezeknek a harcsáknak a fogásának a körülményeit, valamint az, hogy milyen gyönyörű harcsák élnek itt a Tisza folyó felső szakaszán. Ami viszont bizonyára feltűnt nektek, hogy mind a 3 harcsa az visszanyerte a szabadságát. Mondom ezt úgy, hogy itt érvényes horgászrend szerint ezeket el lehetett volna nyugodtan vinni. Miközben, hogyha láttátok, Döme Gábornak július végén jelent meg a Legendás Harcsás Vizeken című sorozata, a Dunai epizód, abban a filmben fogott egy 211 cm-es harcsát, fogtak vele a Diós Lacival, és természetesen az a hal is vissza lett engedve, úgy, hogy a Dunán már nagyon-nagyon sok halat felső méretkorlátozás véd. Védik az amúrt, a dévért, a pontyot, a süllőt, de a harcsa az nem élvezi ezt a védelmet. A Tiszán az, ha jól tudom, akkor picit még másabb a szabály. Nem vagyok benne 100%-ig biztos, de ha jól tudom, itt az amúrt azt nem védik felső méretkorlátozások. Legalábbis 2 hete a Tiszateleknél láttam, amint egy ilyen 20 kg-most fogtak. Nagyon örült neki a horgász, majd azt hiszem kalapáccsal lerendezte a sorsát. A szabályok ezt lehetővé teszik, aztán ezzel mindenki döntse el azt, hogy mit szeretne. Ami viszont biztos, hogy ez a harcsa, meg ezek a harcsa méretek már természeti kincsek, de nyugodtan mondhatom azt, hogy nemzeti érték és nemzeti kincs. Ezek 20-30-40 évet, vagy lehet, hogy még többet megélt halak, amelyekért érdemes idejönni horgászni. Nagyon sok horgász cimborám jár rendszeresen az Ebróra, a Póra, a Rón folyóra, különböző harcsás táborokba, hogy ilyen méretű harcsákat fogjon. Miközben itt a vízünk, és itt vannak benne ezek a halak, amiket nem véd semmi, tehát nyugodt szívvel megfogtuk, hazavihettük volna, aztán pózolhattunk volna vele úgy, hogy ki van rakva ott a fűbe. Mindamellett én azt mondom, hogy ezeknek igenis a vízben van a helyük, és Gábor abban a Dunai filmben említette azt, hogy írjátok le, mi a véleményetek, legyen-e felső méretkorlátozás a harcsának. Ott beszélgetett a Lacival, és először 2 méterről volt szó, hogy 2 méter felett itt kötelező legyen visszaengedni, majd Gábor mondta, hogy lehet, hogy idővel a 150 cm is bőven megfelelő lenne. Ezen Laci egy javaslattal még szigorított volna, hogy 140 cm felett ne lehessen elvinni a harcsát konyhára. Mi erről a véleményetek? Ha van, akkor az a kérésem, hogy írjátok már le kommentbe a Gábor filmje alatt, vagy az enyém alatt is, de azt javaslom, a Gábori alá kommenteljétek, mert ezek össze lesznek gyűjtve, és az biztos, hogy maximálisan Gábor mellé állok ebbe a kérdésbe, hogy igenis ezeket a harcsákat felső méretkorlátozással kell védeni. Ugyanúgy, mint a pontyot, a süllőt, vagy akár az amúrt, akár itt a Tisza folyón is, hogy ne lehessen ezeket a hatalmas halakat lemészárolni, és legyen értelme kijönni a vízre horgászni, és legyen értelme ilyen halakkal megmérettetni magunkat, örülni neki, majd visszaengedni, majd jön más, jön a következő, jön a harmadik. Az biztos, hogy az itt lévő horgászoknak is jó, hiszen lesz olyan halállományunk, amely érdemes horgászni. És ha már itt tartunk, amikor reggel hajóztunk, vagy délelőtt felfele Balsáról Tiszatelekig, szerintem 20 vagy 30 vagy 50 varsát is össze tudtam volna számolni, úgy, hogy Magyarországon megszűnt a kereskedelmi célú halászat, és elvileg rekreációs célú halászatra lehet csak engedélyt kapni. Na most itt lejjebb van olyan szakasz, ahol egymást érik a varsák. Nem tudom, hogy az ország többi részén hogy van ez, de hogy itt rengeteg varsa maradt, az olyan furcsa érzés nekem. Hát ennyi volt már ez a pici betekintés a kutyolgatott harcsák világába. Azért szerintem még maradt egy 1200 megválaszolatlan kérdés, hol kutyogatni, milyen ütemben kutyogatni, és még sorolhatnám. Úgyhogy, ha van bármi olyan téma, ami érdekel titeket, azt írjátok meg kommentbe. Visszajöttem arra a területre egyébként, ahol a nagy harcsát fogtam. Ott a háttérben ott van az a terület, ahol akasztottam. A dolog érdekessége, hogy ott a betontömbök alatt szonárképernyő segítségével találtam egy autót, amiről kiderült, hogy 25 évvel korábban süllyedt el, és a mentése az szinte lehetetlen lett volna, mert 11-12 méter mélyen van. Mint utólag kiderült, ez egy kis polszki volt, akkor nem áldoztak rá ennyi pénzt, tekintve, hogy mennyit ért az autó. Úgyhogy ennyi volt ez a peca. Ha tetszett, akkor dobjatok rá mindenképpen egy lájkot, és ha van bármi kérdés, akkor kommenteljetek, és ne felejtsétek el megírni a véleményeteket a harcsa védelmével kapcsolatban.
Szevasztok!